ebben a mai videóban most onlyba leszek. Ez meg kicsoda. Rokó! Dikka Rokó! Hát akkor nem onlyba leszünk, hanem ketten leszünk. Ez az! Vártam. Na, ez nagyon jó lesz így. Jó, hála égnek, hogy nem költöttem el Ja. fragmentet. Menjünk át a Széketőbe. Székető? Mehetünk. Csak várjál, mert lehet, hogy nekem a portálomban van. Nem a menziómban van. Akkor, hölgyeim és uraim, mehetünk a portálomba. Igen. De várjál most hol? Ja, Széketőben, igen. Jó. Hát nekem is egy év lesz, amire odaérünk szerintem, mert ne nyomjam el fel a kicunomat, na új. Engem hallhattatok Martin tegnapi live-jába. Ja. Szóval... Nem tudom mi a neve, mert még ő se tudja fejből, meg Rokó. Martin Live Csapi. TikTokon van. Igen. Még Martin. Vajon nézd, odáig elő. Oda. Nem. Odáig. Jó. Ez szétverem egy kicsit, mert igazából nekem kell a tears. Jó, most át tudok változni, most már mehetünk. Na várj, akkor megyünk a Kezdőszigetre, de az hol van? Várjál meg, hogy jöjjek fel! Jó, akkor várjál, hívva. Vagy be vagy hívva? Hát be vagyok, már meg vagyok. Na, mondjad, merre kell menni. Hát menj, amerre a quested van. Ja, tényleg. Várjál, ott van. Na, addig hogy telt a napotok, srácok? Napjunk elég szarul, főleg az ének miatt. Ja, hát mi egy kicsit szoktunk, ja. Emlékszel, Andris, hozzáesett, szóltam, nem is beszéltem, csak forgolódtam, azt mégis a tanár rám fogta, hogy beszéltem. Ja, meg csak ízéltél, ott dúdoltál, vagy mit csinált, azt annyiból azt mondja, hogy beszéltél. Szóval hogy az már beszélgetés. Hát úristen, az kivel beszéltél magadban, vagy hogy érti? Nem tudom. Figyeljetek, már nyitottam tegnap egy Venom Fruitot, szóval jöhetek velem trédelni. Bár lehet, hogy egy bug miatt nem fogunk tudni. Velem is jöhettem, megmutatom addig azt a óromat. Neked van T-Rexed amúgy? Igen, van T-Rexem. El tudjuk majd cserélni? Hát, még nem tudom, nyugi. Még átgondolom. Hát Venom for T-Rex nem is tudtam, hogy az a neve az órának, hogy Aura Skills. Na mindegy. Ami nekem ez a szem valamilyen nem működik annyira, mert nem mutassa a messze lévő embereket. Aha. Hát igen, mert az V2 kell. Ja, hát azt nem tudtam. Ahhoz meg kell 3 igazi gyümölcs, elvinni egy palihoz, meg kifizetni 2 millió money-t. Ja. Szóval egy picit nehézkes. Ja, hát én meg megmutatom a részemet. Hát human. Légy színen nevet. Nekem meg goal. Ja. Maxos, mindig maxos HP, most már Sword jön. Ja, meg itt van a klub, az a neve Best Club. Martina kapitánya, majd írjátok le kommentbe, ki akar belépni, és az behívja Marti, mert én nem tudok senkit se beírni. Ugye nem én vagyok az készítője a klubnak. De nekem is volt egy, csak behívtak. Be kellett mennem. De Andris, tippeld meg, hogy hány master is az ütésem? Max. Nem, kevesebb. Akkor, ja, nem is ide kell jönni. Akkor ilyen 2000 felett vagy alatt? Csak annyi sem. Nem azt ad, hanem a Mastery. Na, én arra gondoltam a Masterira. Igen, de 500 a max. Ja, hát azt nem tudtam. Várjál. Tippelj. 500 a max, akkor lassan megvan a Kitsunomon a max. Nem, a Fruitnál 600.
Ja. Ok. A millim, azt talált ki hány? 300 és 400 között van. Annyiba Akkor segít. 315. Az is egy csapatban vagyunk, vagy mi? Ja, nem összerón. Várj, megnézem. Istenem. Nem egy szeron vagyunk. Akkor joinolj már rám, létszi. Én már kiléptem. Ja. Futekú. Akkor várj. De miért a Kingdom of Rose-éba van a izé? Istenem. Akkor most megint mehetek odafele. Hova? Hát a kávé. Mindig errort ír. Hát igen, van olyan. Mindig a C1-re dob be. De akkor most jöjjek, joinoljak én rád. Várjál még, hát ha rájoinol. Ó, én addig megyek a kaféba. Úgy miért is jöttünk a C2-re? Rédelni, vagy? Hát felülre azt is csinálhatjuk. Ja, te csak annyit mondta, hogy menjünk a C2-re, jó. Akkor semmi. Nekem mindegy, csak Amúgy lehet volni, mikor tudsz? 50 feliratkozónál. Hát igen, hozzuk össze az 50 feliratkozót, és akkor lesz live. Amikor ráérek. Egy dragonos, aki áttranszformált. Gyere Andris, mert nem rájoinol. Ja, jó. Csak megnézem azt a dragon, milyen menő. Azt. Amúgy nagyon rosszul néz ki ez a dragon. Régebben jobban nézett ki. Csak megnézem a kafétnál, hát el van dobva egy kicsit. Miért nem eldobva? Hát mert aki vakon van, az annak az eldobva. De miért nem mutat? Istenem, jó van. Lépek rád. Gyertek trade. Jövök rá. Miért nem mutatja így se? Várj, belaggolt. Valami történt. Jó, vissza. Itt van itt van a nevem, srácok. Írjátok be. Nyugodtan, hogyha be akartok frendelni, és akkor majd állítsátok meg a videót. Vagy majd kirakom posztba, srácok, igen. Nem is kell ízélni, kirakom posztba, hogyha be akartok engem frendelni, és akkor ja. Csak akkor írjátok le, mi a nevetek, és akkor tudom, hogy a nézők azok. De... Bro, nem tudok, mert nincs, nem lehet. Érdekes, nem tudok semmit se használni. Hiába nem tudok izélni. Semmi van. Nem tudok használni semmit. Jó. Na, itt vagyok. Te a kaféba vagy? Én tudok. Most PvP-zek, ezért bro. Na! Ja, most PvP, hol? Itt ezen a nagy placon. Gyere már, joinolj már rám. Hát rád vagyok. Jó, igen, már megöltem. Rád vagy joinolva már most. Miért logol a szerver? Sokat. Nem tudom, de rád vagy joinolva elvileg. Rád Tudom. vagyok. Akkor hova megyünk? Raidelni megyünk, vagy mit? Hát de jól megdöglök. Még egy C2-n se tudok nagyon izélni, trade-elni, és ők nem is engedik. Azt hittem kicsit. Tigere-dongade. Tigere-dongade. Amit kinéztem meg az Squid Game 2-t, srác. Megcsináltad azt a feladatot? Milyen feladat? Az E2-höz. Ja, hát azt sem tudom, hogyan kell, segítsél akkor. Akkor még vakon vagy. Mennyi pénzed van? Most 637 000, igen. Akkor tökéletes még. Akkor gyere utánam. Hol vagy amúgy? Azt sem tudom, hol vagy. A Green Zone-ba ott leszek, csak gyere oda. A legelejére? A Green Zone. Ja, Green Zone! Ja, jó van. Megalak most egy gyereket, mindjárt jövök. Ja, már ott vagy, hát ott vagy. Meg vagy. Nem kaptam izét, de azért kaptam szkórt. És azt tudom, hogy 500 000-be kerül az a valami. Igen, és még virágokat kell gyűjteni. És amúgy az mit ad? Mi? És az mit ad?
Semmit, csak kell egy csávónak. Gyorsan vagyok mindenre. Hát tudom, mert kettőszoros speeded van. Adták neked trade-be. Az kettőszörös XP volt. Ezt megnézem. Az újra refoundolja a statokat. Újra kezdi a statokat. Biztosan veszem meg. 2500 fragment. Még nem séri meg, he! Azt sem tudom, hogy van a statcaim. Na. Hol vagy? András, itt lesz egy gyerek. Téged akar. De még... Azért. De már Kikerültem. nincs Gyere utánam. De össze-vissza mész. Most tudom, hol... Most már egy gyerek vissza akart fordulni. De én meglátottam úgy, és elmenekült. Értem. Ez amúgy így vicces. Na, hova kell menni akkor? Ja, ezt Bence valahogy úgy csinálta, hogy itt követte a helyet. Mindent nyomj a felsőbe. Csak a felsőt nyomd, úgy mondom, mert ezt most hülyén. Megvan, igen. Beszélj megint velem, beszélj kétszer vele. Még egyszer beszélj vele. Ennyi, megvan. Egyszer, még ezen, azon kívül, amit az elején csináltam, még egyszer kellett vele beszélnem. Ja. De gyere utána. Akkor most már lehet az a videónak a címe, hogy szerzem meg a V2-t. Lehet, jó ötlet. Gyere utána. Hát így mondom V2, de hogy miért? De se ez nyugodtan. Ja, jó, tudom, de hallod? Mi van? Amúgy, amit Bence akar mutatni itt a Green Zone-ban van, az is, hogy így volt 500 000 manier valami, az mit ad? Nem tudom. Jó. Majd vissza fogom grindolni, és megveszem, esküszöm, mert kíváncsi vagyok. Ami azóta nem grindoltam, amióta C3-os vagyok. Mert meguntam a grindolást, inkább veled játszok. Jó, én is 1753 level, én már abba hagytam a grindot. Uncsi, nem? Grind amúgy igen. Sajnos. Menjünk hogyha... haladó Mansionbe, gyere ide. Várjál, hol vagy? Jó, oda fel. Nagy kastélyba, igen. Várjál, akkor gyorsan megszedem. És utána jövök felfele. Nyugi, csak egy pár súlyintás kell. Már gyere, mert nincs itt a virág. Én tudom az összes helyét a virágnak. De az ötödik, nem az első. Az első virág lesz a legnehezebb, mert azt csak este tudod megszerezni, és kilométerekkel lévő idő. Értem. Mondd is hol? Hol vagy? Gyere utána, mondd is. De hol vagy? Fel. Most valahol hallottam, hogy felnőttél, de hogy hol? De ott vagy. Gyere utána. Most meghívott ismerős, milyen is. Várj, hova tűntél? Ja, itt vagy. Itt mész na. Vamos. Várj, azt fel akartam menni, nem baj. Őt fel akkor egy. De úgy honnan tudod, hogy hol vannak? Ja, mert te másokat jelent. Videókat nézzük. Várjál, legjobb hely. Azt a rohadt. Vedd fel. Jó. Ez mit sokat ad? Ez jó, mert legalább gyűjtöm addig a manit közben. Figyelj, én már törcés vagyok. Igen. Szóval tudok egy kilóhelyet. Azt hittem, hogy a feltem. Akkor már vissza Green Zone. Miért? Nem lehet, hogy ott van a virág. Miért írtál? Nem. Megnézem a csatot, tényleg nem. Rám joinolt Bence. Én vagyok a legerősebb. Hol? Bencét megelőztem. Az hogy? Nem tudom. Mindegy. Gyere a Green Zone-ba. Jövök. Ó, már itt van Bence, meg akar ölni, de nincsen PvP-m. Nem viszont nekem van. Akkor futás. Mert Gassia van a Palinak. Tudom.
Várj, megírom neki, benne vagy egy vidibe. De Bence, bozd még! Megírtam neki, benne vagy egy vidibe. Ő amúgy se bánja amúgy. Na, hol kell menni? A Green Zone-ba. De szóval hol van az a bigyó, a virág? Majd megmutatom, hogy hol lehet, hogy állom sebez. Ja, jó. Bence öl? Igen. Ja. Állandóan bounty-t akar szerezni belőlem. Gyere utána. Na, hova menjek? Mert beszéltünk, hogy megölt. Hova kell akkor menni? Ja, ott, nem ott vagy. Akkor hol vagy? Gyere utána. Itt vagyok a quest giverhez. Gyere a quest giverhez. Jó, Azt csak mondja, itt vagyok, Bence, gyere hogy hív fel a utána. csoportot. Most nem tudom felhívni. Már megint itt van. De meg fog téged ölni. Várj, megírom neki, most nem tudom. Azért nem tudom felhívni, Bence, hogyha látod ezt a videót, azért nem tudom felhívni, mert éppen videót veszek fel. Nem akarok kilépni. Moonwalk, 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 moonwalk. Vamos! Na, hova kell menni? Jöjjön már, Bence. Kiléptem gyorsan a játékból. Mit csináltál? Kiléptem a játékból, hogy ne tudjak bounty-t veszteni. Ja, jó, akkor joinoljak rád. Nem. De kiléptem. Akkor mindegy, igazából. Menjünk más Bloxfruitot. Hát, Mert Bence állandóan PvP-zni akar velem. nem tudom. De most jó PvP lett volna, hogyha ez nem jött volna ide, szóval semmilyen PvP, tökéletes élet. Ja. Menjünk Bloxfruitot. De meg kéne szerezni a V2-t. Nem? Nem tudom igazából, menjünk Squid Game-et? Menjünk. Ó, Bence hívja. De nem már most látják. Látják a neveteket. Ó, Isten. Nem baj, nem érdekel. Most meg, hallod, írtam Nem meg tudják, nekem, hogy még a Bence, meg hogy még a Laca. Hát igaz, de... Mindegy. Ír már rá, hogy most nem tudok beírni a Messengerbe. Vagy valamit csináljál már vele, hogy Mert te betudsz, mert te gépről vagy. Meg tudod telefonról is. Én, hogy mondjam meg? Most. Írtam neki, hogy nem most. Jó. Kösz. Én most biztosan lépek be amúgy a izébe. Messzibe. Meglátják az összes barátomat. Akkor Én direkt úgy jelöltelek be, hogy legjobb videós és legjobb haver. Na ez az. Az úgy jó. Mit akartam írni? Squid Game-et. Jó az. Csak visszahoztam a labdát, közben itt játszok vele. Na akkor mit? Tugarigúgyit, tugarigúgyit, Squid Game 2. Joinolj rá, mert van egy nagyon jó játék. Ez volt az első Squid Game videóm. Ez nagyon jó.
hopp, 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 Azt hopp, hiszem, ez hopp, hopp, hopp. Szóval join rám. Join rám. Octopus! Octopus, én Octopus vagyok, szóval tökéletes időzítés. De vagy, ez Nem, az? Rokó vagyok. Igen, Rokó. Rokó vagyok, csak hát az a nevem teljesen cső. Szevasz. Kinek mondtad, hogy szevasz? Neked. Ja. Nem. Gyere! Jövök, csak Menj! ilyen nagyon laggolok. Tudom, nekem is utána szokott. Lehet, hogy nem ez az, de ez is. 2 másodperc, Nóvé, nem mentem be. Várja! Jó, mehetsz. Nem bírok bemenni. Jó, Ja, most már igen. betudtam. Hány perc? Felveszem a hangot. 85 másodperc. Addig már nézem a shopot. Lehet venni Thanosnak a izéjét. Tudod, a bigyót. Most azt nem akarom kimondani, mert Betty. Ja, igen, Thanos kereszt. Igen, ez a Thanosnak a keresztje, amivel tudod mi van. De ezt most nem Ja, tudom tudom. elmondani. Mert most nem tudom, hogy ettől betiltja a YouTube-a csatornámat, de inkább nem mondom. Liszt van benne, fehér pora liszt, abból sütik a kenyerre. Ja. De miért laggolok ennyire most? Vedd le a izét. Mit? A grafikát? Bazd meg, elejtettem a telefont. Ja, hopp. Na, mit kell csinálnom? Hogy jobb Le kell húzni a izét. Grafikát. Igen, azt a grafikát. Tudod, hogyan kell. Várjál, múltkor mutattad. Ezt a licsi, gacsi, majd micsoda ez a grapics quality. Ricsi gacsi. Nem. Ricsi gacsi, nem. Akkor még. Nem. Graphics quality. De azt húztam le. Jó, akkor jó. Most már nem laggolok. Vamos, nem laggolok. Na jó, A srácok. túl nagy terhelés az izé. Túl nagy terhelés az ilyen nagy grafika. Azért laggol. Értem. De a Block Street ahhoz meg kell. 89. player vagyok, te hanyas. Én Megnézem. a 275. 275, igen. Én a 475, vagy mi? 200. Nézd, ide kell befele menni. Én player lesz. Nem oda kell. Ja, ez a mosdó, akkor mosdó. Az is select team, gyere gyorsan! Nem tudunk szelektelni. Ne! Jó. Nem Vagy baj. ben vagyunk. Ben vagyunk. Ma megint ben Én kell. veled vagyok teambe. Veled vagyok teambe. Ez Maradok az. veled. Jó, akkor kéne alkotni egy csapatot, mint ahogy a filmben. A legjobb coverok csapat. Ja. Gyere ide mögém! Gyere mögém! Hol vagy? Hey, mi ez? Milyen jó ASMR, bazd meg! Melyikre nyomjak? Gyere mögém, gyere! Itt googolok! Ja, ott vagy. Gyere mögém! Oh, tripia samida. Online! Azt a kurva. Ez azért szól! Én egy kicsit feljebb vettem a izémet. Megálltam. Lelőttek egy gyereket, ledobott egy követ. Valaki elém jött, és majdnem megdöglöttem. Ágóci. Ilyen szimida. Ezzel kéne beszopatni őket, nem? Ja, a videót láttad? Aha. Green Én light. már végére érek, ember. Én még most kezdem el látni a babát. Én rohadt messze vagyok.
Aha, engem nagyon néz. Mehettem! Én lehet nem fogok. András, él túl! Állj! Gyere, András! Gyere, András! Állj meg! Jó! Beértem! Jó, utolsó pillanatban, amikor odafordul! Jó, hallod, én még becsusszantam valahogy, de nem tudom. Nike dance! Milyen menő már az a gugulás, de hallod? Amúgy nem is ezzel csináltam az első Squid Game videómat, most nézem amúgy. Ez sokkal jobb a grafikája, vagy nem tudom. Nem tudom. Lejárt az idő, a csaj meghal. Mindenki megdoblik. Tényleg olyan, mint a filmben hallod. Bezáródik. De hallod? Jó nagyokat lőttek. Ja. Mellettem 8 ember. Itt vagyok, állj meg! Hogy? Jó tudja. Itt vagyok. Mindig együtt kell maradni. Gyere mögém. No, hogy megöljük Én meg leszem egymást már. annál a bigyó résznél, tudod? Amikor A egymás... végénél ketten maradnánk, én megölném magam. Köszi. Ja, mert azért kéne mutatni, hogy a vidiba azért, hogy én nyerek, vagy valami. De nem azért, mert a barátom vagy. Köszi. Na, ez mi? Ez az! Nem, én nem akarok. Jó, hogy nekünk kell választani. Andis egy helyre menjünk, de hogyha behúznak egy szarba, bocsánat. Nem baj. Hova? Gyere ide, Andis ide. Jó. Jó, adom. Remélem a háromszöget kapjuk. Várja. A kör, meg az ilyenek nem érdekelnek, csak háromszög. Hogy ne kapjuk ki az esernyőt. Vigyázz, ki fognak minket pusholni. Mert elpassolni. Háromszög. Jó. A miénket, mi leszünk a Bocsánat, Andris. Óba. Nehezen fog menni, de nekem már lassan kész. Már lassan. Belevágtam, meg van repedve. Most ne beszélj, mert én megdöglök. Hogyan vágtam bele? Meg vagyok. Én nem leszek. Mi van? Mi? Felemelkednek a karakterek. Andris, nem! Jó. Andris, meg vagy? 4, 2, 1, meg! Meghaltam. De nem lehet. Már végén jöttem. Egyet kellett volna kivágni, és hallod? És mellé nyomok. Én nekem még be is lepett, nézzél engem. Jó, nézek téged. Még nem is lehet nézni, hallod? Ja, itt van Spiraktit. Jó, most lesz a izé. Magamat tudom nézni, de miért csak magamat? Tudsz mást Ja, is. most már tudlak, várja. Itt nézzük, várja. Hol vagy? Nem mutat téged. Rokó kell. Itt vagy. Meg vagy. Most mi erre? Ja, ez a rész. Ja, ezt utálom. Hey bro, meg... De miért kintre nézel? Így már jobb. Hát nem az a baj, csak te, hogyha megdöglesz, mert nem nézed.
Mindjárt csak be... Csak Figyelj. Egy perc, és jövök, csak behozok egy chipset, addig szórakoztasd a közönséget. De örülök, hogy meg tudom. Na itt vagyok, srácok! Pá! Repülőgirosz, multivitamin. Milyen repülő szerelem? De van repülő is. Jó. Szerelemgirosz, multivitamin, mit kész vele, barátom? Ebben a cipősós. 300 a számon. Neked jobb. Neked jobb a számod. A várjon, jó szóra. Ez a tügeri, ez jön. A vegyülő. A tigiri dongadán. Tigiri dongadán. Látsz engem? Aha. És ez alatt is az a tingiringin fog menni. Aha. Tingiling. Jaj. Gyerünk, Fegyi! 4-en kell, hogy legyenek. De te nagyon odafigyelj. De 4 embernek kell, hogy benn legyenek. Akkor már mindegy, meghalok. Hát igen. Nem baj, jó voltál. Nem baj. Na. De Milyen játékba menjünk most? Na, nem tudom. Várj. Ding-a-ding-a-dee, ding-a-ding-a-dee. Visszaléptek. Választok egy játékot, várjál, mert már nekem megvan. Hello, neighbor. Ez bármeddig mehet. Gameplay. Hoppá, ez nem Play. az. Ennyi. A play-re kellett nyomni. Hello. Laca, vagy Rokó. Ne. Hogy lépj a play-re. Jó, én arra nyomtam. Végignézem a izé. Itt vagy felettem. Már. Beakadtál. Fú, régen egyfolytában kivittem az első részt ebből. Vagy hát az igazi. Az igazi van. Én nem tudtam eddig. Én az igazinak tudom a taktikáját, de nem. Az olyan. Hogyan lehet ugrani? Ja, itt. Meg kell szerezni a mágnest. Ide fel kell jönni, és ki tudja venni egyből a kulcsot, és ki van vívva a játék. Vagyis be kell vinni a izébe, meg kell oldani a problémát, és utána kimész, és ki van vívva a játék. Nagyon könnyű amúgy.
Vagy hát az eredeti. Aha, fel tudtam ide is jönni. Oda kell átugrani a szép. De! Jó, akkor izéljük a... Ahol van 4 bőr. Nincsen sehol 4 bőr. Hol vagy? Itt vagy. Itt vagyok. Te már hogy szerezted meg? Nem tudom, mit kell csinálni. De mágnes, hogy nem a kocsiban van? Hát de. Vagy nem? Valami történt. Na, ez nem az a kulcs. Itt van 4 bőr. Tudom. És elkap, hogyha oda megyek. Aha, elkap. Na jó, nem tudom, tovább a pofámat, mert akkor a videó mi lesz, rákcsálás. Nem tudom. Na, az lesz a videó címe, hogy rákcsálós a... Rákcsálás a vadonba. Hogy hol vagy most? Csigiridondoga. Itt van 4 bőr. Oh my god, hell no. What the hell? Mondjál már nekem valamit, amit hozzá tudok dobni. Nem tudom. Például egy kulcs. Na, itt van. Egy kukázsák. Nagyon csak a bowlingban kell. Miért nem lehet hozzá dobni? Mert ez nem az igazi. Na, hozzá tudtam dobni, de nem reagál semmit. Hát és ma megint elkap. Majd egy ilyenre kap el. Mi? Majd egy ilyenre kap el. Hm. 4-ből. Nem, már megint tömöm a pofámat, tehát ilyen nincsen. Na hát hát ez nagyon nehéz. Ebbe kéne bele. Ó, egy picit lenémítom magam, mert el kell menjek pisilni, mindjárt jövök. Jó. Na.
Micsoda srácok? Meg tudjátok amúgy nekem mondani? Na jó, Itt vagyok. szerintem... Tudod, hogy mit fogom most csinálni? Na mit? Gulyásleves. Na, az fincsi-mincsi. Na jó, srácok. Én szerintem vége ennek a videónak. Mert nekem mennem kell. Úgyhogy császtok. Oké, cső. Császtok. Pa! Szevasztok!